házifüstölés.hu webáruház egyik legnépszerűbb termékcsoportja a grillkolbász fűszerkeverékek, ezen belül is a sajtos grillkolbász fűszerkeverék. Segítségével nagyon egyszerűen elkészíthetjük saját grillkolbászainkat. Megmérjük a darált húst, majd kimérjük a megfelelő mennyiségű grillkolbász fűszerkeveréket. A teljes tasak 10 kg húshoz elegendő, így könnyű kimérni, hiszen kilóként 10-szer oszthatjuk a teljes mennyiséget. Ezután jól összedolgozzuk, összekeverjük, és már kész is a töltelék. Isteni intenzív sajtos illata van. Kis pihentetés után délbe töltjük, tűvel kissé megszurkáljuk, majd ízlés szerint daraboljuk. Akinek nincs hurkatöltője, az húspogácsákat, húsgombócokat vagy húsrudakat formálhat belőle. Ezzel el is készült a saját készítésű házi grillkolbászunk, melynek egyik előnye, hogy láttuk, milyen hús került bele. Jelen esetben a bőrön smokerben fogjuk megsütni, de bármilyen grillezőn vagy akár sütőben is elkészíthető. A Bőrön Smoker a házifüstölés.hu webáruház saját fejlesztésű, hordozható, kombinált, füstölő, grillező készüléke, amely alkalmas húsok, szalonnák, kolbászok, sajtok, zöldségek füstölésére, grillezésére, sütésre, barbekjúzásra, smokerezésre és halfüstölésre egyaránt. Segítségével kiváló ízű kolbászokat süthetünk, hiszen tulajdonképpen egy nagyon finom, aromás füstben sül meg a kolbász. A videó forgatása közben épp húsokat smokereztünk, körülbelül 120 fokon, így a smokerbe a húsok mellé a rácsokra helyezzük a grill kolbászainkat. Mint látjuk, alul ég, parázslik a tűz, melyből a füstölőfa kitűnő illata felfelé száll. Felette helyezkedik el egy tepsi, ebben víz van. Ez párásít, és ebbe csepeg a felesleges zsír. Becsukjuk a smoker ajtaját. A smoker belső hőmérsékletét két húzatszabályzó segítségével bármilyen hőmérsékletűre be tudjuk állítani. 25 perc után megfordítjuk a kolbászainkat, istenien néznek ki már most is. További 20-25 perc sütés után kivesszük a smokerből az elkészült kolbászainkat. Rendkívül finom, különleges az így készített sajtos grillkolbász, a parázs és a füstölőfa megtette a hatását, semmivel sem utánozható ízt és illatot kapott az amúgy is nagyon finom sajtillatú kolbászunk. Így tudunk egyszerű füstben sült grillkolbászt készíteni a bőrön smoker segítségével. Próbálják ki, jó étvágyat hozzá! Köszönjük figyelmüket!